mindjárt indítom. És megnézem, hogy tudok-e streamelni. Még offline vagy a partimba benne, vagy a partiba csak offline? Hát ez nem lehet, de... Semmi! Várjál már! Mi a gond? Mindjárt lesz. Ja, most csak játszol az eset, hogy nincs wifi, pedig van. Most keresek egy operation-t. Keresel a meccset. Aha. De ilyen izét, amit tegnap mentünk. Jaj, operation-t, az hosszút. Meg az fun. Ja. Az sem a legjobb sniper. Most egy harmadik oldalon, negyedik oldalon most átnézem, de ahol azt írják. Ne vedd már szét a kurva laptopot, van internet, te nyávog! Hogy ne. Fogok én csinálni, ha kurva digi nem ad internetet! MP18. Én is delgeci, mert itt hiszik, húzhatom ki a kurva internetet megint, de baszd be, nekem soha nem jó a kurva internet, nekem nem az a... Oh. You can see me play live and get gameplay like you'll see in this video by subscribing and looking out for my streams, generally pushing out between 3 and 6 a week. I'll see you there. It's 2021 now, as I'm sure, or I at least hope, most of you are aware of, and it's now way over 4 years since BF1 released, and yet it's having somewhat of a resurgence again. Creators are back on it, such as myself, streams are popping off, there are no problems finding full games on it as long as you use the server browser, not the quick search, ever. Don't ever use the quick search. And I said last year I'd do this, so here we are. The latest update to my best guns in BF1 kind of series, I guess at this point. The early 2021 edition. As ever, this is just my opinion of the best guns for each class in terms of how I play, and it does change over time. And the other major part of the video is you guys sharing what your best gun is for each class in the comments below. I've been pretty much wrecking with these guns recently on stream, so they've become my solid go-to options. Let's kick this off. This video is brought to you by the Board of Awesome from the epic people that support the channel on Patreon, and the channel members who you can also join for exclusive channel perks by hitting the join button below. And the current goal for the channel is to hit 70k subs, currently sitting at 62k, and with many people watching via recommendations rather than subscribing, that seems very attainable. So hitting that sub button to not miss out on content or streams will be fantastic. Thank you so much. Assault class first, and my heart absolutely wanted to pick the MP18 Trench. That is actually my go-to assault weapon, making my initial statement about all these guns being my go-to ones a bit flawed. The rest of them are, but for assault, if I want to be honest, I have to go with my head, and I have to pick the SMG08 because I just think it's a bit too good. It's a little too overtuned, sitting above the threshold for reward versus ease of use. It has so much ammo and it's so easy to use in close quarters. I use the factory variant when I do use the SMG08, and it's basically a case of just holding down the trigger a lot of the time, sometimes in ADS, but often in hipfire, and just waiting for the enemy to drop. This has been one of the dominant weapons in Battlefield 1 ever since it received that total rework from DICE a long time ago, going from a slower firing SMG that actually filled a gap that no other gun did for assault, to now just being a huge magazine spray and pray gun. Now, as with everything on this list, and all the lists I've ever done really, this is all situationally dependent, as well as being affected by the skill set of the user and the opposition you're playing against. But for closer range stuff, the SMG08 is just disgustingly good. Not killing quite as fast as some options.
but providing a fast enough kill time to compete, while being able to take out multiple people per reload, and once again cementing the point, it's easy to use for a lot of players. It's not good for longer range situations at all, but I will add that if you're a capable player, you can mitigate this with solid aim, positioning, and tap/burst firing. It's just a bit too good, as I said, so while I'd rather use the MP18 Trench, I do still recognise that the SMG08 is just a bit too strong overall, and it replaced my pick from last year purely because it's just easier to use for the average player. Now for some actual numbers, it utilises 81 rounds per reload, fires at 770 rounds per minute, and requires 4 shots to the body to kill within 12 meters and 5 out to 22 meters. Pretty lethal and forgiving numbers. Think of the Type 2A and BF5 if you played that game, especially before it got nerfed a bit. Not the most versatile option, but it allows super easy kills at its optimal range with few drawbacks within that situation. But that's enough of assault, onto medic, and this gun has easily been my most used on stream in recent weeks. It's been ridiculously good for me, and I only really realised how good it could be for me in recent times. It's the Fedorov Avtomat Optical, and how often the Fedorov is picked out by quote-unquote casuals as being a good gun, and then longer term players sigh because they're like, oh really, the Fedorov? But I'll explain why I genuinely think this is a top tier option for the more able player. I truly feel it performs way outside of its intended balance capabilities, but only when used correctly. So first off, I'm talking about the optical variant, as I said, not the much more commonly selected trench variant. Now obviously the Fedorov is kind of a medic and assault hybrid gun, meaning it's a full auto weapon that you can combine with healing and reviving from the medic class. Its main drawback being that it's just not as slayer friendly outright for close quarters engagements as many of the assault SMGs, the shotguns and such like, but if you can play well with it, get the first shot off regularly in your engagements and position well, it's more than possible to outplay assaults at close to mid range. You can totally run and gun with it and be completely fine. The issues then come in at longer mid range to actual long range. It's not designed to specifically compete there, right? It falls behind the actual mid to long range orientated medic rifles, some LMGs, the bolt action rifles and such, right? Well, yes, technically, but also no, or not to a truly detrimental degree if you know how to use it. And I hope my gameplay has already been illustrating this point for me. The key is recoil control and tap firing. I tap fire with this gun probably more now than I just hold the trigger down for full auto, and despite it maybe requiring more shots to kill at longer ranges than the competition, if you're good with it, your accuracy can overcome that deficit while maintaining close range domination over a lot of other medic rifles because it's full auto, because it's designed for close quarters and such like. I'd be aware that otherwise you increase kills when the enemy does a good. For any player who wants to use it in the more expansive manner that I've just used, the of to in-depth in what's supposed to be just a light fun video. For support, it's the Shosha, low weight, I think that's how you pronounce it, because it's an absolute destroyer of worlds. If you're accurate, this thing just slays. It's so consistent. Again, utilize full auto and tap fire when the situation calls for each one. At close to mid range, generally full auto. At long range, more often tap fire, and you've got a very consistent killing tool on support. 3 shots to center mass out to 20 meters and 4 shots beyond that. This produces a very competitive and reliable time to kill as it fires at 360 rounds per minute. So if we compare with say the M1917 MG low weight, a gun that's endured criticism before for being low skill, easy to use, has a huge ammo capacity, a hold the trigger down scrub gun and other complete nonsense, well the Shosha kills faster than it at all relevant ranges, up to like 120 meters or whatever. It also kills being the and essentially weapon. Arisaka's being my choice in late 2020, but it was inevitable that this time would come. The Martini is incredible for the right player. It's not for long range sniping, it's not for precisely picking headshots a lot of the time, it's for getting kind of into the mix and blasting people away at somewhat close range, and I'll explain all that. It's super high damage and has a sweet spot, or one shot to the body kill range, of 30 to 80 meters. But for that and after that, it requires 2 shots to kill, and therein lies why it's not liked by everyone, whether they be good, bad or average players. It just depends on the individual, and this is why it does require skill and positioning. At super close range,
you can't just run in and blast someone to get a kill. You'll only do 90 damage inside 20 meters. So you have to find the correct range, or get good at hitting someone close up and finishing with a side. So you've bought Battlefield 1 and you're getting stuck in with it, but you keep asking yourself one question. What's the best gun for medic? And then you try out Scout and you're thinking, what weapon should I use to match my playstyle? Perhaps you dabble with Assault, but you keep wondering what's the easiest way to take out a tank. Well, hopefully I've got you covered with this ultimate class guide. Oh, hello. De megijedtem, nem hallottam, hogy bejöttél. Akkor még itt vagy, akkor keressünk egy operation-t. Akkor még itt vagy, akkor keressünk egy operation-t. 100 fall. A 100 fall. Olyan jó az új Black levelés, 169. Nem néztem. Liébét megmutatták. Olyan jó az új Black levelés, 169. Nem néztem. Mondjuk nem vágod, nem nézed. Oh, Mangát szóval. Nem olvasom. nem olvasok mangát. Vettünk a DM-ből most izét, megvettem mindegy, egy animének megvettem konkrétan mind a 10 könyvét. Érdekes. Amúgy is nem is úgy tűnt drága, 300 forint volt egy, nem tudom, egy 100 dollárás könyv. Ó, ne, ez valami szarmapnak tűnik. Na, benn vagy? Ja, most dob be. Ne, szerintem ez valami szarmap. De operációnak operáció, szóval. Nekem a Big Shadow dobja be, loading screennek, szóval. Jaj, ez dob. Új, ezt utálom! Igen, Ezen voltunk már. ezt támadni azt hiszem könnyű. Tudj, hogy védeni fogunk. Nincsen donation. Na. Jujutsu Kaisen, következő 2 rész, az nagyon nagy lesz. Jaj, ne már! Tudod mi? Lesz. Gojo izé, vagy a Jó, a ne Sukuna vs a inkább ne izé spoilerezz, vulkán inkább ne! szigecint. Micsoda? Inkább ne spoilerezz. De a végén már mutatták, hogy mi lesz a kövi részben, szóval nem Nem spoiler. akarom. De nem spoiler, de baszki. Aktiválom az XP boostot, mert van 11. Nem kell, hát ezt scrappeld el, de jó. Én már szelekteltem a squadot. Gyere az enyémbe. Ja, De ez be van lokkolva. Szóval. Ó, micsoda Allah Akbar kinézeted van. Mert tank, vagy nincs elég player, de van 2 hogy vittek el egy tankot? Nem is tudok tankba spawnolni. Senki nem is tud spawnolni. Néztem egy videót, és igen? A legjobb sniper közelre az a Martin Henry Inferi. Mert De az a Russian ezért is láttad bennem. nem. De én azt használom amúgy a Russian 1895-öt. Az a legjobb. Mert van a skinem. És vettem supportnak egy Sebastian ez elvileg nem a legjobb, de a második legjobb, amit lehet venni. Level 2-t. Van a Benetti, amit még ilyen használok, supporton az a legjobb, ezt level 2-től lehet megkapni. De most én a Russian Snipert akarom nyomatni egy kicsit. Az 1895-öt? Ja, nem tudom milyen first play lesz. Nem megy, majd átváltok. Most rábasztam az asztalom és kihúztam valamit. Dugd vissza. Úristen, hello! Halló. És valami nem lesz a nyelvtan.
De szerintem meg lesz tartva. Hát de A7 van. Majd az lett Szerintem az A7-en. nem számít úgy van- semmit, mert mind a De kettő az héten a lennek. honlapján úgy van fent, hogy A7-en nincsen. De és most B7 van. Ugyanígy nem lesz izésem. Jaj, Info. info se lesz. Ne, Pont te ugyanígy. zsidószar. Amúgy Zsambi Igen. megvettem hát nem a legjobbakat, de a második, harmadik legjobb fegyvereket. szintedre a Például legjobbakat. Asus supportra megvan a legjobb fegyver. Ó, nekem is kell vennem fegyvereket. Assaulton meg valami shotgunt vettem, mert az geci jó volt. A szultonat lehet váltani. Hát ott az MP18 trench. Azt a... Ez nagy volt. A Peténél is nagy... Ó, nem! Majd de mutatok neked olyan. Jaj, de itt védünk. De ezen hogy a volt szar- nagyobb? Egyszer mentünk Klokiba a boltba. Peti... Szóval bazd meg, ne égessé már. Tényleg? De nem, mikor még a ruhát vettünk neked lent, akkor bementem veled. Dick! Nem is emlékszem rá. Geci kínos volt. Egy csöndben voltál, egyszer láttam, hogy én meg már húztam ki a boltot, Geci, én nem ismerem őt, nem velem van. Úgy faszomba. Na, Amúgy ami John-nal Jánka beléptél BF1-be. Hát Ja, ja. még most kell belépnem a fiókomba. Én elmentettem, hogy mindig bedobjam. Mert nem vagyok Amit stupid és használok, az faszom meg akar valamennyire belépkedni. nem Meg úgy, annyira szar. Én nem használom annyit, hogy elmentse. De most fogod, nem? Hát lehet. Ez annyira szar, ez a BIOS csináltam reggel, még mindig van egy feladat hátra. ja, hát nekem 10 percet megcsinálni. Én feladtam egy feladat után. Jó, de Máté, te ezt tanultad egész évben. Te ilyen bioszbuzi vagy. Ja. Nem BIOS buzi, inkább csak aki maineli a BIOS-t. Isten tudja miért. Amúgy nem mondd, hogy nem érdekesek azok az anyagok, amik nem ilyen magolósak. Nem. Van benne érdekes anyag, de ez most például pont egy nehezebb. Jó, hát ez nehezebb. Ilyen könnyes, akkor érdekelni Azt fog. is Zsombi belépett az izébe, a BF1-be, aztán pedig offline lett. De pontosan én ezt Léptek láttam. be még a BF1-be. Szóval elindult, addig nézzek Black Clover-t, már leszapom magam. Geci. Szóval elindult, jó Peti? Jó, most kiléptek tőlünk. Na már 7-6-ba vagyunk. Rájoinoljak? Igen, légy igen. Ó, 8-6! Már majdnem jó. Most töltök Petihez szerintem. Ja, majd gyere be a squadba. Még átrakom publikra. Ó, Máté mind a Ó, ketten ne, légerek ez a vagyunk. village. Ez Nagyon geci szar. jó map. Nehogy is. A sniper Nem, nagyon jó. nem. Felmegyek a windmillbe és... Hozom majd az Miért nem indul még el? Mert 8-60. 10-10-nek Szuper. kell lennie minimum. Nézzük a nőt. Na, itt van papok. Megyek arra akkor veletek. Nem vettem fegyvereket, mindegy. Ja, most már indult? Ha? 9-6. Szólj, ha lehet láncsolni. Jó, az még egy idő lesz szerintem. 自白に強い術師いないの？そもそもなんで呪霊や部外者が天元様の結界抜けられたのよ。 A fal frissítve. Órai munka. Ha önállóan dolgoztok, érdemes a következő sorrendet követni. Hát én a szóban csak az M18 trencset éri meg használni.
Annál van egy jobb fegyver, amit én használok. M18. Majd vedd meg, tudod mi a neve? MP18. Ez a M1909 Benetti Mercial Storm. Kb. Ugyanolyan a fire rate-je, viszont több a damage-e. És nincs újkorírja szinte. Mint van egy kicsi, de azt 10 megtart. No, 9, 10, 9, 10, 9. Oh! Lesz... Oh. Bazzeg, már megint kihúztam valamit. Jaj, ne rossz class-szel jöttem. Én is jöttem supporttal jöttem, mert ezt nézegettem. Akkor én redeployolok. Ez hogy kell? Escape és redeploy. Redeploy. És én jövök. Ez olyan, mint egy suicide. Ja, pont az. Na, a sniper és... Hogy a faszomba Anyád, vagyok egy már under fire? tombazd meg, beugratott B-side-től, geci. Már Na most? fasz. Hát hogy látom, hogy mi ez low, geci, nem tank. Anyád, mi ez a Russian... Nem már rusholnak. Russian sniperrel vagyok, John. Azt a kurva milyen kokit kaptam! A lovas Olyan Írnak hangja van, bazd meg, ennek a Russian sniperrel, Arra már jön a tank. B-nek már mindegy. Nem